A magyar tenger mértani rejtélyei, a balatoni Nazca vonalak, a mozgó Szűz Mária szobor, földiekkel játszó égi tünemény, a szent pornó, a katolikus egyház szexirodalmat értékesít, félelmetes képkockák, retteget járványok a filmekben, mielőtt a csapda ránk zárul, totális diktatúra, háború a nemzetek ellen, a Sumér édenkert, hol terült el a mesés Dilmun földje, Atlantis építésének titkai, elveszett technológiák. Mindenről és még sok más érdekes, izgalmas dologról olvashatnak a Hihetetlen magazin áprilisi számában. Kapható az újságárusoknál. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Köszöntöm a Hihetetlen nézőit Szűcs Róberttel együtt. Üdvözlöm Önöket! Dombóvári Gábor vagyok. Jó hírekkel nem biztos, hogy tudunk szolgálni ezúttal, bár miután mindig elmondjuk, hogy napra készek vagyunk, de nem a szószoros értelmében, mert nem napi műsor vagyunk, különös tekintettel most az ismétlésekre is, hanem megpróbáljuk mindig úgy aktuálisan elmondani a tényeket, ahogy azok történnek. De miután óráról órára változik a helyzet, természetesen mindig hozzátesszük azt, hogy így a körülményeket figyelembe véve, és ahogy mondani szoktad, objektíven megvizsgálni, hogy mi minden történik körülöttünk, és ezt azért mondom, mielőtt még tovább mennénk, mert ennek a mai műsornak az a címe, hogy Post-Covid apokalipszis. Jól hangzik? Hát nagyon jól, és jó magyarosan is, de hát ez így van. Jó, most lehetett volna a Covid utáni apokalipszis, de ezt így hívják, és az alcíme sem rossz egyébként, hogy történelemformáló időket élünk. Így van. És ez mérhetetlenül igaz egyébként. Sajnos. Tényleg történelemformáló időket, igen. És sokkal jobban, mint egyébként majd erről majd beszélünk. Jó, erről meg később. Rendben, na minden. Olyan értelemben mondom, hogy na mindegy, mert hogy használják tényleg post-covid, és akkor már éppen a napokban, hetekben már megjelentek ugye a sajtóban is a hírek, hogy post-covid állomásokat is létrehoznak gyerekeknek, felnőtteknek, mert egyáltalán, hogy mi minden lesz utána, az nem jelenti azt, hogyha ne adj Isten most hirtelenjében lelassul, vagy vége van a járványnak, hogy akkor rögtön minden rendben van. De azok, akik ezt átélték hónapokon keresztül, utána nem biztos, hogy mosolyogva kelnek föl másnap, hanem igenis rehabilitációra van szükségük. Gondold végig, de ez a 2021-es év, ebben minden olyan félelmünk, ami bennünk volt a világgal kapcsolatban, a világban zajló negatív folyamatokkal, az most mind testet öltött. Tehát ez én nekem a 21 egyik kedvenc számom, majd mondhatom, hogy talán szerencse számom is. De kártyázni nekem nyerőszám. De ez így van, tehát nekem ez így különösen rosszul esett, de tényleg szörnyűséges. Tehát most már látom az embereken, hogy az emberek egyre nagyobb része kezdi átérezni azt, hogy ez sokkal többről szól, ez az egész járvány, mint arról, hogy na most van egy influenzánál valamilyen súlyosabb, ahogy indult a dolog, igen. És eljutottunk a mostani brit mutánsig. Most már tényleg nagyon sok embernek a környezetében vannak olyanok, akik elhunytak. Már bőven 18 000 fölött, vagy 19 000-nél tartunk. Bejöttek azok az előjelzések, hogy meredeken emelkedni fog a harmadik hullámban. Akkor továbbra is jönnek a különböző fenyegetések. Már emlékszem, vagy 2 héttel ezelőtt olvastam először, hogy Indiában kialakult a dupla mutáns vírus már, hogyha már lehet valamivel sokkolni az embereket, és akkor visszautalnék a 2 héttel ezelőtti adásra, hogy most azért elhangzik már párszor különböző vezetők szájából is az, hogy nem tudom, nem tudjuk, így van. De most is igazából mindenkinek megvannak a maga kis ex-katedra kijelentései, megint ő úgy gondolja, hogy ő tudja a tutit. És ez tényleg azért probléma, én megértem, mert én pontosan tudom, hogy csak nagyon gyorsan mondok neked, itt a mi szerkesztőségünk. Nekünk és bennünket is érint természetesen, a lezárású sokkal kevesebb lapot vesz át a terjesztő, tehát egészen megváltozott a helyzet, de az emberek úgymond tőlem várják, én mint főszerkesztőtől tőlem várják, hogy én
Én annak ellenére azt mondja nekik, hogy gyerekek, fel a fejjel, nem érdekes, csináljuk tovább, ez most volt egy ilyen kis időszak, igen. De mi megyünk előre. Ha most valaki megkérdezi, hogy Robi, mi lesz velünk, és azt mondom, hogy hát fogalmam sincs, nem tudom, hát ezen kit érdekel. Na, tehát éppen ezért ezeknek az embereknek kell mondani, hogy olyan, mint egy jós. A jósoknak egy részének tényleg vannak meglátásai, de akkor is válaszolni kell, amikor legbelül tudja, hogy gőze nincs róla, hogy mit kéne mondania, és akkor is kell neki valami választ. Elvárják a választ. Így van. Na most itt az emberek ugyanez van. Elvárják a választ, szükség van valami útmutatásra. És mindenki elmond valamit, és ugyanolyan én úgy gondolom, hogy most 2021 áprilisában ugyanaz a helyzet, nem változott semmi, mindenki ugyanúgy mellé beszél, össze-vissza beszél. Az egyik nap ezt mondják, a másik nap azt mondják, senki nem tudja eldönteni, hogy mit kéne csinálni, és a legnagyobb probléma az, hogy nem telt el annyi idő például az oltások kifejlesztése óta, igen. Hogy egyáltalán be tudjanak számolni azokról a valós következményekről. Hát emlékezz vissza, azt a zenekar. Itt meghalt ennyi ember, ott meghalt ennyi ember, itt ennyi ember, vérrögképződést okoz, halálos, meghalt, ápolónőtől mindenkinek beadták. Utána hogy döntött az Európai Gyógyszerügynökség? Gyerekek, no problem, nincs itt semmi látnivaló, nyugodtan lehet adni. De már fejlesztenek olyan gyógyszert, ami a vérrögképződést meggátolja. Így van, itthon hangzott el. Igen, de magyarán megint, tehát ugyanúgy folytatták az egészet. Akkor jött a Pfizernek, hogy ez a probléma, a Pfizer már kitalálta, hogy jöjjön egy harmadik gyógyszer, egy ráerősítő harmadik oltás. Akkor előadták azt, hogy ha valaki beoltatja magát, akkor előadták először azt, hogy akkor ugyanúgy vírushordozó lesz, tehát ugyanúgy továbbadhatod, csak te nem betegszel meg. Igen. Aztán jött a következő változat, hogy hát nagy valószínűséggel csak kisebb problémát okozhat. Aztán de ha téged megvéd, akkor már te sem adhatod tovább. Most ez össze-vissza hullámzott, most megint ott tartunk, hogy ugyanúgy az ég egy világon semmit nem ér, mert hogyha megkapod az oltást, a második oltástól számított, nem tudom hányadik héten leszel majd védett, az AstraZeneca-nál 12 héttel később, ez bizony 3 hónappal később adják meg, tehát aki most megkapta az első oltást, az mostantól 4 hónap múlva lesz védett, tehát addig idézőjelben ugyanilyen veszélyeztetett, és azért azt is vegyük tudomásul, hogy a különböző oltásoknak a 80-tól 95%-ig terjedő valami az azt jelenti, hogy ugyebár 10-ből a 80%, 10-nél 8 embernél védettséget biztosít, 2-nél nem, és abba a hamis illúzióba ringat téged, hogy te is védett vagy, amikor nem, és tovább is adhatod. Na most ez az embereket oly mérhetetlenül megzavarja, annyira kiakassza, annyira depressziós helyzetet idéz elő, hogy tényleg már látom, hogy nem tudnak mit kezdeni, és mondom, most már mindenki elkezdi érezni, hála egyébként az interneten megjelenő alternatív anyagoknak, és egy ilyen incifinci módon, de nekünk is, aki megpróbáljuk egy kicsikét benézni a színfalak mögé, és elmondani ezeket a dolgokat, hogy lássák már, hogy tényleg mi vár ránk, és azért szeretnénk, vagy azért csinálunk most ilyen műsort, amiben a post-covid, covid utáni dolog, hogy ha már ez tényleg lezárul, hogy mi vár ránk, mert ezek a dolgok, hogy itt van ez a járvány, mert ennek a járványnak egyszer vége lesz, és ez az, ami beleégett az anyamba, ez egy valami nagyon neves közgazdász mondta, hogy azt hiszem a Rubinin volt, azt mondta, a járványnak egyszer vége lesz. De a világ már soha többet nem lesz olyan, mint előtte volt, és ezt mi próbáljuk mondani, és mindenki próbál valamit hozzátenni, de olyan gyökeresen más lesz, annyira meg fog változni ez a világ, és egyre többen érzik, hogy ez sokkal több annál, hogy ez nem pusztán egy ilyen vírusról van szó, nem csak a vírus, mert hogy ugyebár még a világ lockdown, még mindig le van zárva az egész világ, nem csak ennyit jelent, hanem ennél sokkal többet is. Gazdaságilag és politikailag is. Na most én még hozzáteszem, hogy most mielőtt még bárki félreértené itt a drága jó nézők közül, most említettél itt egy-két nevet, mármint oltást. Nem arról szól itt a történet, hogy most mit kiemelünk, vagy oltás ellenesek vagyunk, vagy egyáltalán, mert ezt mindegyikre elmondják, és nem csak mi, hanem nagyon jól tudod, és mindenki tudja, aki figyeli a híreket, hogy összevész egymással még az Európai Unió is, ilyen vakcina, olyan oltás, szóval mindenhol a nagy tájékozatlanság van, és ez üt vissza az emberekre, és ezért ilyen bizonytalanok. És akkor az nem válasz, amit éppen a múltkor
az egyik orvostól hallottam, hogy igen, lehet, hogy vannak mellékhatásai a vakcinának, de attól még nem halt meg senki. Biztos, ami biztos, jó, rendben, csak minden nap mindenki mást mond, és olyannyira, hogy még, hogy is mondjam, csak 2 héttel ezelőtt az is elhangzott vezetőnk szájából, hogy azt is most már tudomásul kell venni, és látni kell, hogy itt a gyógyszergyárak egymással versenyeznek, hogy kiszakít le nagyobb dohányt, elnézést a szóért ebből az egészből. Például ez egy gigantikus, több 10 vagy 100 milliárdos üzletről van szó, és mindenki a saját érdekeit nézi. Csak éppen az emberek érdekeit Na hát, és ez a legundorítóbb, hogy mennek szembe, hogy az Európai Unió azt mondta, hogy hát ez a Sputnik, ez egy személy dolog, mi nem fogunk Oroszország üzletelni. Erre, szerintem ezt elmondtam egy régebbi adásban, erre Németország, Oroszország, Franciaország és aztán Svédország azt mondta, hogy oké, rendben van, de mi a mi szükséges, vagy a gyógyszergyárainkban megvennénk ezt a licencet, gyártanánk, mert az egyik legjobbnak tartják a Sputnikot. Politikai kérdést csinálnak belőle. Pontosan. Nálunk lehet izélgetni mindent, a kormányt, az egészségügyet, a nem tudom micsoda a problémák miatt. De az, hogy beszereztek mindenfajta alternatív forrásból idő előtt, vagy időben ilyen dolgokat, ez akár kis, akármit, ez egy baromi nagy segítség Persze, volt. Tehát, hát gondoljuk végig, hogy hol tartanánk most, fele annyi ember lehetne egyébként beoltani. Tehát azok, akik megijedtek, félnek és meg akarják oltani maguknak, ez hihetetlen sokat jelent. Persze. És várjál, mondok neked még valamit. A legrosszabb az egészben az, és én beszéltem is néhány emberrel, és azt átérzi, amiről beszéltünk, az a népességcsökkentés. Emlékszel, hogy a régebbi dolgokban bemutattuk ezeket a más adásokban is bemutattuk, nem természetesen egészen más aspektusról fogunk beszélni belőle, hogy bemutattuk azt, hogy hát bizony mindenki attól fél, hogy ennek az egész járványnak azért csak ez lesz a nagy következménye, mert ha Bill Gates egyszer már megjósolta, hogy lesz egy járvány, ami 10 milliónál több áldozata lett, ez is elhangzott, akkor ha ő 10 millióra satszott, és őnek azért voltak benfentes információi, hát akkor az a 10 millió úgy tűnik meg is lesz, de amit a 2019-ben csináltak, az az event, az egy eseményt, hát event 230-as eseményt, hát abba azért ott már 30, meg 50, meg 60 millióról volt szó. Igen. Azóta feltűnik valakinek, hogy kell magyarázkodni, hogy a járvány kitörése előtt októberben, novemberben csinálnak egy ilyen rendezvényt. 201-es esemény, bocsánat, rosszul mondtam, event 201. Csinálnak egy ilyen valamit, felelősségre mondták, vagy megkérdezték komolyan tőlük, hogy van? Vagy megkérdezte tőlük, hogy most tényleg honnan is jött ez a vírus? Vagy hogy lehet, hogy egy természetes, úgymond természetes, hivatalosan még mindig természetes eredetűnek tartott vírus ilyen rövid idő alatt, hónapok alatt ilyen beteges mértékben mutálódott? Hát ez minden, azt mondja, minden normális. Nem ilyen szemellenzős, és nem lefizetett kutató azt mondja, hogy ilyen kérem szépen nincs. Nem, semmifajta, nem tudunk se influenzáról, az influenzás évről évre, mert az is ugyebár egy koronavírus, évről évre változni szokott. Évről évre ki kell dolgoznunk, hozzá kell tennünk egy másik komponens, és olyan oltóanyagot kell kifejezteni. Na de arról szó sem volt, hogy 3 hónap alatt a 4. fajta vírus már van dél-afrikai, már van brazil, már van brit mutáns, nálunk éppen a brit mutáns van, már a indiai mutáns van, ami már dupla mutáns, ami már 2 génnek a valamiből áll össze. Hát óhatatlanul ott van az emberekben, hogy gyerekek. Hát ez csak és kizárólag azt jelenti, hogy ez egy mesterséges eredetű valami, ami olyan mértékben változik, hogy mindig, hogy egyszerűen képtelenség ellene védekezni. És akkor jönnek ezek a különböző ilyen népesség csökkentő tervek, valami elképzelések, és én mondanék neked egy ilyen, és ezt a felvezető rész ezzel, hogyha megengeded, akkor még ezt még hozzáteszem, képzelj el egy olyat. Ott van, én nagyon-nagyon-nagyon tisztelem, nagyon-nagyon szeretem Edward Snowdent, aki 2014-ben nyilvánosságra hozta, hogy az amerikai NSA milyen elképesztő beteges lehallgatás folytat, és megfigyelik az egész világot, és vagy ott volt a Julian Assange, aki szintén ilyen szivárogtató volt, és most képzeld el, hogyha valaki, mondjuk egy ilyen szivárogtató előállna, de akár előállhatna egyébként valamelyik hatalmasság, akik egyébként mindig a háttérben maradnak. Persze. Ha valakitől megkérdeznénk, hogy Rothschild,
világ leggazdagabb nem embere csak, hanem családja. Család. A 3000 milliárdra becsülik a vagyonokat, és az ismertek, a Bill Gates, meg a többiek azok sehol sincsenek. Hogyha ezek előállnának, vagy egy ilyen szivárogtató előállás állna, hogy hölgyeim és uraim, a helyzet az, hogy itt előkerült egy dokumentum, és ebben az szerepel, hogy 2030-ra szó volt egy ilyen technikai szingularitásról, amikor a robotok már oly mértékben a mesterséges intelligencia olyan szintre lép el, hogy tényleg az emberi munkavégzésnek a nagy részét át tudják venni, és meg kell mondanunk őszintén, hogy ezt az egészet mi ezt azért csináljuk, mert szeretnénk az emberiség létszámát 80-90%-kal csökkenteni. Nem 80-90%-ra, hanem annyival. 80-90%-ra csökkenteni. És ezt elmondanánk, és akkor miért rémülten néznénk, hogy te jó ég, miért van? És akkor ő azt mondaná, hogy kérem szépen, én elmondok önöknek egy nagyon egyszerű, nagyon kézenfekvő magyarázatot. Eddig szükség volt korlátlan munkaerőre, mert ezt a munkaerőt mi alacsonyan tudtuk tartani a fizetéseket. Ha nekünk szükség volt egy IT munkatársa az amerikai Microsoftnak, akkor az biztos, hogy Indiában dolgozott 10-20 annyi pénzért, mint Amerikában, és onnan intézte azokat az ügyeket. Én ismerek áttételesen egy olyan hölgyet, aki itt Budapesten, itt pont a közelben, nyugati pályaudvarnál egy valami irodaház, ahol onnan intézik a dél-amerikai országokban, Brazíliában a mobil szolgáltatónak a telefonos behajtását. IP-telefonon innen csinálják Budapestről. Igen. Na most, hogy ez most képzeld el, hogy mivel kell járni, és azt mondják, hogy kérem szépen, idáig nekünk szükség volt ezekre a korlátlan munkaerőre, most már így tudtuk agyon, de ha egyszer az önök munkáját át fogják venni a gépek, akkor nekünk nincs szükségünk a korlátlan munkaerőre. Na, de hát ezt most el tudod képzelni, hogy ez most, hogy egy mivel fog járni. Azt mondja, hogy igen, egyszerre nincs szükség. Milyen lépéseket tesznek? Vezessük be a 4 napos munkahetet. Jó lesznek munkanét? Utána már fölvezették már a 3 napos munkahetet. Nem. Ez nem arról szól, és nagyon jól mondtad, hogy nem az emberiségnek akarnak jót. Nem az emberiségnek akarnak jót, maguknak akarnak jót, és velünk ki akarnak szúrni, mert hozzá akarnak szoktatni bennünket ahhoz, hogy egyre kevesebbet dolgozni, hogy te érezzed, hogy fölösleges a munkád. Vagy. Most már a mesterséges intelligenciával tényleg meg lehet csinálni. És mondom, mindenki attól fél, hogyha jönne egy ilyen szivárogtatás, hogy nem, hogy jöhet egy ilyen szivárogtatás, érted, és ez bekövetkezhet. Na most akkor, ha megengeded, én is hozzáteszek még 2 mondatot visszaugorva 2 héttel ezelőtti eseményekre. Egyszer ugyebár szó volt, amit említettél, hogy időben léptek, mármint a magyar vezetők a vakcina beszerzés ügyében, és akkor ugye elindult a vita, hogy most az Európai Unió mit csinál, vagy mit nem csinál, és egyszerűen azt mondták, hogy minden nemzet maga tárgyalt, mint kiderült, hogy nem egészen igaz, mert ők tárgyaltak, és az egyik újságíró nyilvánosságra is hozta mindazt, amit megtalált, és a szerződéseket meg nem akarják nyilvánosságra hozni. Szóval ezért mondom, hogy itt vannak ezek a nagyon-nagyon ellentmondásos dolgok, úgyhogy ezért mondom, hogy, és azért is mondtam a műsor elején, hogy itt napról napra, óráról órára tényleg változik a helyzet, úgyhogy teljes mértékben kiszámíthatatlan. Figyelj, de az a probléma, hogy egyre több olyan szöveg jelenik meg, és az emberek el is olvashatják. Tehát, hogy a globalisták, ez egy nagyon jó szó egyébként, tehát az elitről van szó. A globalisták úgy hogy az emberiségnek a génállománya, figyelj, imádom ezt a undorító kifejezést, ezt az undorító kifejezést elkorcsosult, mondván, hogy azok az emberek, akiknek nem megfelelő a génállománya, nem megfelelő az intelligenciája, értelemszerűen csak és kizárólag szinte a fejlődő országokra gondolnak, illetve a fejlett országoknak a szegény rétegeire, hogy gyakorlatilag úgymond annyit szülhetnek, amennyit akarnak, sőt, ők még többet szülnek, és hogy a természetnek hát valamit lépnie kellene, tehát, hogy, a természet nem lépett, mert hála az egészségügynek és egyéb dolgoknak, ez így alakult, de hát éppen ezért azok az emberek, és emlékezz részek, szerintem 2 hónap ezelőtt volt a George Bernard Shawról, amikor elmondta azokat, hogy meg kell jelennie 5 évente vagy x évente egy ilyen bizottság előtt, és meg kell indokolni, hogy mi a túrót létezik itt a Földön.
Na most ezek elkezdenek ezekféle nyilvánosságot látni ilyenek. Tehát megjelennek ilyen tanulmányok. A háttérben óvatosan nem vonják össze ezzel az egész vírushelyzettel, ezzel az egész témával, hanem csak annyit mondanak hozzá, hogy kérem szépen, itt valamit tennünk kell, mert hát itt az evolúció, itt ilyen zsákutcába került ezzel, és hát ezzel csak úgy tudnánk ezen segíteni, hogyha, és ezt így mondják, eliminálnánk ezeknek az embereknek a legnagyobb részét, tehát eltüntetnénk a Földnek a felszínéről, és ezt kimerik mondani. Pontos. Na most várjál, és akkor az emberek természetesen, hogy jogos félelem, hogyha valaki érdeklődő, és egy bizonyos területen, egy bizonyos fórumon, egy bizonyos honlapon, vagy bárhol, vagy akár könyvben elolvassa ezt, majd hozzáteszi a mostani helyzetet, és mint hogy mi is tesszük most ebben a műsorban, összekapcsoljuk ezt a kettőt, ez egy óvatatlanul logikus, hogy valóban van kapcsolat, és akkor jogosan feltételik az emberek, hogy igen, ez az egész vírusmizéria tökéletes alkalom arra, hogy ezeket az elképzeléseket igen, és akkor én az előbb mondtam, hogy ugorjunk vissza 2 hetet. A másik, amit mondani akartam a robotügyben, hogy éppen kb. 2 héttel ezelőtt valamelyik ilyen tudományos magazinban hallottam a hírt, hogy most már, a cég nevére nem emlékszem, de megcsináltak olyan robotot, ami ugye eddig csak science fiction filmekben volt, hogyha megsérül, akkor képes arra, hogy önmagát helyreállítsa. Így van, regenerálja magát. magát. Na hát ez a technikai szingularitásnál, amikor ez van, akkor ez már a mindennapok valóságá változik, és ő képes lesz, a mesterséges intelligencia, ilyen robotok, képes újabb valamit megsokszorozni önmagát. Na, ez az emberiségnek a nagy vesztesége. A nagy vesztesége, és hát ugye a jövője. Hát ennyit erről. Na akkor áprilisi szám, balatoni NASZKA vonalak, féléves előfizetés, ezt meg lehet nyerni természetesen, és ahogy már a múltkor megmutattuk, itt a külön szám, hogy mind megsülünk. Hát én mindig meg hozzáteszem, hogy remélem, hogy nem, és ez az egész globális klímahisztéria, nem mondom azt, hogy leáll vagy megáll, de azért jó lenne, hogyha egy kicsit figyelnének nem csak arra, hogy mennyi széndioxid megy ki, meg hova, hanem az emberekre, meg a természetre is egy kicsit. És itt van Ázsia tiltott magyar régészete, Arany László műve. Ez nagyon-nagyon jó ez a könyv, merem mondani, mert ahogy mondani szokták, ami a történelemből kimaradt, azt próbálja meg összeszedni. És akkor a harmadik gondolat, amit az előbb akartam még mondani, ez már ez a műsor, és pontosan alátámasztja azt, amit mondtál, hogy itt van a járvány. Most bármi történik a világon, azt hiszem ezt a nézők is tudják, mindig azt mondják, hogy a járvány miatt, és ez is, az is, még akkor is, hogyha legfeljebb semmi köze nincs hozzá, de az, hogy, és mintegy itt a felvezetőben is elkezdtük, hogy ez a bizonyos világjárvány mutat, hogy sokkal több, mint maga a járvány, mert gazdasági életre, politikai életre, és nem csak turisztika, mindenre kihat, csak ugye most az itt a nagy kérdés, amit te már elkezdtél mondani, hogy ez a kettő, hogy jön össze, tehát ez a kettő, hát kimerem mondani a szót, hogy a civilizáció összeomlása felé, ez a kettő még meg is erősíti egymást, mert nincs elég bajunk a Földön, most úgy értem, hogy a természeti katasztrófákat is beleértve, igen. És akkor most itt van a járvány, amikor minden leáll, és akkor ezek a természeti katasztrófák most már mindennapi katasztrófává válnak, akkor Szűcs Robertet idézem, mi a túró lesz velünk? Figyelj ide, mert ezt szó szerint kéne felolvasni. Olvasd. Az embereket, a legrosszabb az, hogy az emberi szolidaritást is megpróbálják szétrombolni. Igen. Én nem fogom kimondani a nevét természetesen, egy természetes életmódot reklámozó, nagyon ilyen hurrá optimista weboldalon a következő szöveg szerepel, ez csak egy idézet. Magyar? Igen. Ne próbáljon megmenteni mindenkit. Felesleges időveszteség lenne. Sokan teljesen reménytelenek, mert abszolút elutasításban élnek. Inkább szövetkezzen más és tudatos túlélővel. Már túlélővel beszél. Már arra beszél, hogy te ne törődjél azzal, amit mondtam neked. Ne akard megmenteni a sok embert. Igen. Azokat sok embert, azoknak az kuka, azok a töltékék, azokat te felejtsd el. Te szövetkezzél olyanokkal, és mondanék még egy valamit. Morpheus mondta 1990-ben a Matrix című filmben, figyelj Neo, Matrix rendszer az ellenségünk, de ha már benne vagy, mit látsz? Üzletembereket, tanárokat, ügyvédeket, ácsokat. Meg akarjuk menteni a tudatukat. De addig is ők részei a rendszernek, vagyis ellenségeink. Még valami. Legtöbbjük nem érett még meg erre a valóságra. És a legtöbbjük reménytelenül függ a rendszerről. Akár
harcolnának is érte, hogy megvédjék. Igen. Tehát ezeket a gondolatokat, ezt 1999-ben, vagyis 22 évvel ezelőtt már megfogalmazták, ezeket a dolgokat, és engem megrémiszt, amikor nem arról van szó, hogy összefogásra búzdít ez az egész. Nem azt akarja mondani, hogy igen, fogjunk össze, az emberiségről van szó, tényleg mindenfajta téren, hanem már azt próbálja beültetni az agyadba, ez a kedvenc mondásomban csak egy maradhat, hogy magaddal törődjél. Legyél egoista, mindenki legyen egy kicsit egoista, mert mindenkinek természetes, olvastam egy pszichológusról, hogy mindenkinek természetes, hogy a saját érdekeit nézze először, de utána a szűkebb, tágabb környezetének az érdekeit. Te ne törődjél senkivel, te legyél a túlélő, ne foglalkozzál senki mással, ha az eltűnik a süllyesztőbe, ha az tönkre megy, ha elpusztul, ha beteg lett, ne foglalkozzál vele. Na most ezt az undorító magatartás, ezt a magatartás formát, ezt a hozzáállást elég sok oldalon fel lehet fedezni. Csak mondom, ezek a dolgok, ezek mindenhol elszórva találhatók meg. Tehát, hogyha ez az egyik oldalon van, ez belőle, a másikon, az a harmadikon, itt egy információ, ott egy információ, és a legtöbb embernek nincs ideje rá, majd a végén szó esik erről, hogy a sajtó mennyire nem tud megfelelni, az egész média, a világmédia gyakorlatilag nem tud megfelelni a céljának, már réges-rég nem alkalmas rá, nem tud megfelelni rá, és az emberek nem kapnak megfelelő tájékoztatást, nem tudják összeszedni, nem tudják szintetizálni, nem tudják elvárni senkitől se, hogy megkapják a megfelelő válaszokat, és ettől egyre jobban kétségbe esetnek, egyre depressziósabbak lesznek, egyre összetörtebbek lesznek, és tényleg ne csodálkozzunk akkor egyébként, hogyha minden szalmaszálként kapaszkodnak valaki, hogyha jön egy alternatív elmélet, még ha egy picikét ostobának vagy bugyutának tűnik, és abba is megpróbál belekapaszkodni, mert az olyan információkat tartalmaz, amit a hivatalos narratívákban nem szerepel. Tehát ez borzasztó fontos, mert szeretné tudni az igazságot, de ha egyszer a hivatalos helyeken nem kapod meg, és valljuk be őszintén, semmiről nem kapod meg, nem kapod meg a Kennedy gyilkosságról, a VTC-nek a leomlásáról, Irak megtámadásáról, minden, az összes semmilyen dologban. Persze. Az elnökválasztáson, a most utolsó elnökválasztáson történt csalásokról semmit nem kapsz meg, Egyesült Államokban igen, semmit nem kapsz meg, akkor most miért csodálkozol itt is? Mit is befolyásolnak? Ha van egy megfizetett újságíró, akkor az előadja neked, hogy ez a jó cuti gyerekek, csak ezt az oltást használjátok, a többi az kuka. Igen. Na de ez nem azért van, mert a többi kuka, mert a többi valószínűleg ugyanolyan hatékony, csak ő kapott érte $100,000, hogy ezt a cikket leközölje, az a cég az megkeresett vele 100 milliárd. Így van, és akkor itt-ott előfordul azért egy olyan újságíró, aki megpróbálja ezt felszínre hozni, és akkor megnézheted, hogy mi lesz vele. Jó, figyelj, csak még annyi, hogy mert szerintem ideje esetleg, látod, képes vagyok odáig lesüllyedni, hogy azt mondjam, hogy már nézzünk mi egy bejátszás, ne téged kelljen, vagy ne neked kelljen engem figyelmeztetni, hogy a következő bejátszás megint, amiről egyszer már szó volt, csak egy más aspektusból a Világgazdasági Fórum, ami csinálja ezt a nagy újraindítást, ezt a Green nevezetű dolgot, de most a másfajta elképzelésük, tehát hogy megint ők milyen hurrá optimista jövőt sugallnak, és akkor elárulhatjuk, majd lesz utána egy másik bejátszás, amelyben viszont egy nagyon szimpatikus, nagyon intelligens úr elmondja ennek az ellenkezét, hogy itt elhangzik, hogy milyen mézes madzagot akarnak elhúzni az orrod előtt, és a másik pedig az, hogy mi is a realitás, tehát hogy mi a valóság, ami a színfalon. Jó, akkor a Világgazdasági Fórumhoz annyit tegyünk hozzá, hogy 1971, ha jól tudom, Genf, amikor is megalakították, és aztán hát szóba került itt ennek a bizonyos Schwab nevű úrnak, Klaus Schwab. A neve, beszéltünk is róla, ő is beszélt itt a műsorban, úgyhogy a Világgazdasági Fórumról és a Davoszi értekezletekről azt hiszem megvolt, és megvan a mi véleményünk is, hogy mit tudunk meg róla, és mi szivárok ki, vagy mi sem, de nagyon jól hangzik, hogy ezek a nagyszerű vezetők, a világ vezetői összeülnek azért, hogy a tanácsaikkal jobbá tegyék a világot. Na most hát pontosan tudjuk, hogy ez amióta sajnos, amióta az emberiség, azóta ez nem következett be, amikor ezek az emberek összeültek, és csináltak egy ilyen tanácskozást, akkor azt beszélték meg, hogy nekik hogy legyen még jobb ennél, és eszük ágában sem volt azzal foglalkozni, hogy legyen jobb az emberiség egészének. Ezért van, hogy más-más feltételezések szerint a
az 1%-nak, az emberiség 1%-ának a birtokában van. Valahol olvastam 35-öt, 43-at, de most már 45%-nál tartanak. A világ összes, ennek a hatalmas földbolygónak, az összes javainak a 45%-át az 1% birtokolja, és a maradék 99 osztozik az 55%-on, de még azon belül is vannak még ilyen valami, hogy a picit gazdagabbak, vagy kevésbé gazdagok, azok mit birtokolnak. A legszegényebbek, gyakorlatilag szerintem a legszegényebb 6 milliárd ember, az gyakorlatilag a világnak a javainak a körülbelül 3%. Semmi címe. Na jó, akkor a mézesmadzag elfogyott, és akkor most jön tényleg a mézesmadzag. The recovery from the pandemic is an opportunity. We can see rays of hope in the form of a vaccine, but there is no vaccine for the planet. Nature needs a bailout. You don't want to go back to the status quo that you had before simply because it was the status quo that got us here. With everything falling apart, we can reshape the world in ways we couldn't before. Ways that better address so many of the challenges we face. And that's why so many are calling for a great reset. A great reset? That sounds more like buzzword bingo masking some nefarious plan for world domination. Hands up, this kind of slogan hasn't gone down well. But all we really want to say is that we all have an opportunity to build a better world. And it's not surprising that people who've been disenfranchised by a broken system and pushed even further by the pandemic will suspect global leaders of conspiracy. But the world's not that simple. See, at the start of 2020, 1% of the world's population owned 44% of the wealth. And since the start of the pandemic, billionaires have increased theirs by more than 25%, whilst 150 million people fell back into extreme poverty. And with climate change set to dwarf the damage caused by the pandemic, the message from 2020 should be abundantly clear. Capitalism, as we know it, is dead. This obsession that we have had with maximizing profits for shareholders alone has led to incredible inequality and a planetary emergency. But no one can do this alone, and top-down approaches won't get us anywhere, because everything we've learned in our work has shown us that diverse voices lead to better results. And it's for these reasons that the forum talks about something called stakeholder capitalism, which would shift businesses away from just profit. Because if we want to change where the focus of our recovery will go, then we need a new dashboard for the new economy. And that needs to encompass people, planet, prosperity, and institutions. Giving people a real stake in the economy and putting well-being before growth. And that's all about getting the right people in the right place at the right time. It's the people who have great ideas and who share them with others. They're the ones who are shaping the future. Hát, ahogy a költő mondta, jutott eszembe sok szebb gondolat, de most ennyi minden gondolatra nincs idő. Hát minden esetre az, hogy itt elhangzott, hogy az a fajta kapitalizmus, ami kapitalizmus, az meghalt, szóval azzal nincs tovább, és akkor még itt te is elkezdted mondani, mielőtt ennek vége lett, hogy jó időben, jó helyen, vagy megfelelő embert a megfelelő helyre, de én tulajdonképpen ez a nagy visszaindítás, ahogy itt ezekből a nagyon jó képsorokból kiderült, nekem olyan kicsit olyan idealisztikus volt ez a befejezés, hogy azért hát lehet itt hát olyan, de nagyon-nagyon szépen hangzott, és abszolút nem így néz ki a dolog. Így van, de milyen jól hangzik egyébként, milyen látványos. Jó emberek, jó időben, jó helyen. Igen, mindig a megfelelő helyen. Igen. Hogy tud. Ezek az elképzelések, ezek tudjuk, hogy nem igazán felelnek meg a valóságnak, hát nagyon jól mondod, de egyébként szöges ellentétben állnak. De gondold végig, egyébként van egy ilyen nagyon jellegzetes magyar közmondás, hogy aki nem dolgozik, ne is egyék. Igen. Na most mi lesz akkor, amikor az emberek nem tudnak dolgozni? Ne is egyék? Erre próbálnak bevezetni mindenfajta módszert, hogy garantált bérezés, tehát hogy legyen valamifajta jövedelmet, hogy az alapvető dolgokat meg tud hogy mindenkinek meg legyen az alapjövedelme, igen, vagy a minimális bér. Igen. Minimális bér egyébként, és igazából, amit elmondtunk ebben a nagy újraindításban, hogy ne legyen semmifajta tulajdonod. Tehát, hogy a tulajdonod, hogy váljál meg a tulajdonodtól, sokan úgy gondolják, hogy ez a járványhelyzet tökéletesen alkalmas erre, mert nagyon-nagyon tönkre mennek a
vállalkozások, és a tönkrement vállalkozásokat fölvásárolják, és utána bérbe adják neked. De mondok egy nagyon jó példát, és ami a mostani helyzetet, home office. Igen. Hogy mennyire gyökeresen megváltoztatta az emberek, egy kis részében csak annyi volt benne, hogy milyen jó, otthon elájozok, hanyadőlve a kanapém, ölem be a laptoppal, és ott dolgozgatok, ami egyébként milyen pszichés következményei vannak, és nem is beszélnek. De vegyük azt, hogy itt Magyarországon, mit tudom én, a Vácúton tele van ilyen mindenfajta ilyen üzleti vállalkozásokkal, ott vannak az irodaházak. Egy részét megpróbálják egyiket átalakítani lakásokká, mert annyira nem fognak visszavenni az emberek. Na de hát hogy néz ki? Hát akik eddig ott dolgoztak, azok lehetőség szerint mondjuk megpróbáltak a szomszéd kerületekből megpróbálni, hogy ne kelljen annyit utazni, jó, mindenfelől jöttek. Ezek az emberek eddig ott dolgoztak. Most hogy néz ki a helyzet? Azt mondják, hogy home office, de ezt még jobban ki fogják terjeszteni, és mostantól kezdve jelentkezhet egy ember Balmazújvárosból, Nyíregyházáról, Sopronból, de esetleg Pozsonyból is, esetleg Marosvásárhelyről is, ugyanerre a munkára. Mit érnek el vele? Megint leviszik vele a munkabéreket, mert az az ember Kelet-Magyarországon is az 50-60%-áig el fogja végezni ugyanazt a munkát, amit a mostani munkavállaló végez home office-ba, azért annak a bérnek is a töredékére el fogja végezni. Emlékezz, mondtam neked, hogy innen intézik a Brazíliának a telefonos behajtásos ügyeit. Na, tehát ezzel azt fogják elérni egyébként, hogy még jobban le fogják szorítani ezt az egészet, és ugyanezt a módszert, amit mondom neked, hogy az IT szakemberek azok Indiába dolgoztak a Microsoftnak, és az Amerikából, Chicagóból valaki fölhívta az ügyfélszolgálatot, akkor biztos, hogy így indiai jelentkezett, akik jól beszélnek angolul, nagyon jó a matematikai érzékük, és zseniálisul számítógépes emberek. Na de ezt fogják vele elérni. Hirtelen senki nem gondolja végig, hogy gyerek, hogy tényleg, hogy ez a home office, hogy ez sem pusztán csak annyi, hogy egy kényszerintézkedés, hanem hoztak egy intézkedést, de amikor valaki végig gondolja, hogy mi lesz ennek a hosszú távú hatása. Érted? Na most erről szól az egész történet, ezt magyarázom én neked, hogy azt látom környezetemben is nagyon sok emberen, hogy ők is érzékelik már azt, ők is próbálják ezeket a dolgokat összerakni. Már nekik is furcsa az, hogy igen, miért tart ez már ennyi ideje, miért kell így csinálni, miért kell úgy csinálni, miért van ez itt, miért van az ott. Milyen pszichológiai, milyen komoly károsodásokat szenvednek az emberek. Egy zárójeles mondat, Bagdi Emőke professzor asszony mondta azt, most már bevett szó mindenhol, hogy karanténfáradtság, és az emberek éppen ez, amit te mondasz, már pszichikailag is, és mindenféleképpen kész vannak. Most már olyanok jelennek meg, másik pszichológusnak megpróbálom szofisztikáltan előadni, hogy a karantén miatt a házas pároknak kötelező a szex, a szingliknek az tiltott. Igazából ezt gondolom, hogy a járványhelyzet miatt van. A kötelező az azért, mert annyit vannak együtt, tehát hogy a feszültség levezetésének egyik, de ezt inkább pejoratív módon említette. Értem. Na de mennyi probléma van ebből? Gyerekek. Hát a gyerekeknek olyan pszichés károsodást okoz az egész, és hogyha most azzal riogatnak bennünket, hogy hát nyárára nem igazán kéne még nyaralásokat tervezni, meg külföldre pláne nem, meg hát még azért 2, 3, 4, 5 évig még merünk maradhat az egész, a maszk használat, a közösségi távolságtartás, az utazásnak a hiánya, na most, ha ezt még el tudják húzni, ezt szerintem valamelyik műsorban elmondtam már így, hogy ha ezt el tudják húzni még 2-3 évig, akkor az maradandó károsodásokat szenved. Tehát az, amiket szokták mondani, hogyha valakinek olyan súlyos sérülése van. Tehát olyan sebeket ejt az egész emberiségnek, a lelkületén, a pszichéjén, fizikailag, szellemileg mindenfajta szinten, amit nem biztos, hogy ki lehet heverni, és az a legszörnyűbb az egészben, hogy úgy tűnik, hogy ez az emberek azt szeretnék, odafönt, és megint mondom, hogy soha nem IT-ről van szó, azt szeretnék, hogy ne is heverjük ki. Folyamatos presszió, és akkor végrehajtatják azokat a különböző lépcsőfokokat, amiket most még csak sejtéseik elképzelések Igen, vannak. egyébként kb. 2 héttel ezelőtt volt, hogy mennyire nem tartják be, mert kiskapu mindenhol van. A berlini tudósító mondta el, hogy például Németországban is éppen a szigorítások miatt nem lehet utazni csak bizonyos ügyekben, az országon belül, de Majorkára el lehet menni nyaralni. Hát el lehet menni máshova is, el lehet menni Zanzibárba is. Igen, valami... de házon belül, országon belül meg... igen. Ott meg nem. Na jó, de hát és nézd meg egyiket, hogy áll az egész helyzet. Magyarországon egyébként napi 15
milliárd forintba kerül egyébként az egész, tehát az összes veszteség vagy valami, tehát a gazdasági következményei igazából felmérhetetlenek, az egész világban, mindenhol, sajnos nálunk is, megy a pénznyomtatás, és ez belátható időn belül elképesztő, szörnyű, sokkoló, döbbenetes inflációhoz fog vezetni, el fog értéktelenedni a pénz. Na most ez, hát nagyon-nagyon öregnek kéne lenni, aki utoljára tudja, hogy Magyarországon volt a legnagyobb infláció a világon. Ja, igen. Milliárd, billió millpengősek voltak, és valaki elment egy gyufát vásárol a trafikba, akkor egy talicska pénzt kellett vinnie, tehát annyira elértéktelenedett, tehát tényleg sokkoló. Most nem ilyen mértékben, de minden, Amerikában is. Amerikában is megy. Múlt évben volt egy 2000 milliárd dolláros. Most a Biden belebegtetett egy 1,9 vagy 1900 milliárd dolláros valamit. Biden jó formában van, látod azt a felvételt, amikor nem sikerült fölmenni a repülőgépre, és 3-szor elesett. Ez az. Ilyen ember az Egyesült Államok elnöke, aki nem tud fölmenni egy lépcső 3-szor. Hát óriási mázsia volt, de nem működik agyilag sem, mert 3 hónapja, hát Kamala Harris nevezte elnöknek, igen. Ez már egy ilyen pszichés elszólás volt, mert azt akarják, és igazából amióta ott van a Fehérházban, azóta egyetlen sajtótájékoztatót sem tartott, mert nem bíztak a stábtagok, hogy normálisan tud válaszolni. Na jó, akkor ez csak egy poén, ez még úgy hozzájárul az emberek általános lelkületéhez. Pontosan. Ja, bocsánat, és amit ő eddig csinált, az addig igazából csak negatív volt, és megint itt elkezdett fickóskodni, és hogy az Amerika vezető szerepe, és mindenkivel izmozott, összeugrott az oroszokkal, a kínaiakkal, a világ minden részével. Na, ennek nagyon negatív következmény lesz, ha ez hozzárakod. Na, de megválasztották. Hát ez sem biztos. Ez az, na jó, akkor menjünk tovább, és én csak annyit tudok ezelőtt mondani, remélem egyetértünk, hogy nagyon figyeljenek a feltett kérdésekre. Why is kicking a ball around a field worshipped by millions when starving children get little recognition? Why are phones, cars and possessions more of a concern than climate change and animal extinction? Why is pop culture and entertainment prioritized over world injustice and hunger? Why are celebrities seen as role models for selling corrupt messages? Why do we make stupid people famous for being vulgar? What is it that we care about now? Status, image, titles, perceived value? What if these are illusions and famous people are just people? People who manipulate and trick you? Why do we exploit and kill animals weaker than us because we're on top of the food chain? We do treat some animals good, but only on the condition that they offer us a personal gain. Why do we keep fracking, industrializing and burning fossil fuels? That's false innovation. Rapid, unsustainable, infinite growth on a finite planet is impossible. It will lead us to the collapse of civilization. If you haven't noticed the problem, then you haven't been paying attention. We need to wake up, because as a species, we're not headed in the right direction. Is it true that humans are intelligent, or are we ignorant? Can anybody hear me? Is honesty really a virtue if nobody wants to hear the truth? It makes no sense to me. This is the 21st century, yet still there's famine, poverty and war. Why should we work for a system which makes the selfish rich and the selfless poor? 1% of the world's population owns 35% of all wealth. How can we say this is fair and working? It's parasitical to our health. See, I don't care if I'm a student or a professor, an employee or a CEO, because it's the game itself that's broken. Success depends on who you know, not what you know. The majority are being exploited. This is the reality of every day. The takers of society bathe in greed while the common people slave away. Can anyone see it? We're living a lie. We're part of a game but we don't realize. Some people win but most people lose because this system only benefits a few. It's lagging and it's dysfunctional. Capitalism rewards the wrong people. Prosperity isn't earned anymore. It's a privilege dependent on exploiting the poor.
These are the symptoms of a failing system. This broken century needs to be fixed. It's time for a revolution. Én azért mondtam az előbb, úgy ránézve még egyszer a képernyőre, hogy figyeljenek a feltett kérdésekre, mert többek között olyan dolgok is előfordultak, hogy ezek a bizonyos, a korábbiakban mondtad, hogy a megfizetett újságírók, és akkor itt pedig, hát kimerem mondani, igenis a megfizetett nem hírességek, celebek, mert ugye most már celebritások vannak, csak hát ezek nem olyan celebek, mint annak idején a hírességek, mint mondjuk Honti Hanna, vagy nem tudom, sorolhatnám. Meg Elizabeth Taylor. Meg Elizabeth Taylor, meg ilyen gyenge kis nevek. Szabó Böske magyarosan. Persze. Na, szóval, hogy mennyire tudják befolyásolni egyrészt először is azokat, akikhez szólnak, mert ugye hát ezért kapják a megbízást, csak én azt hiszem, az a szomorú, és ez valahogy olyan áthallásosan derült ki csak ebből, hogy még saját magukat is idővel meg tudják győzni, hogy esetleg jó az, amit ők csinálnak. És de jó, hogy elvállaltuk ezt a munkát, mert mikor már 10-szer elmondja ugyanazt, vagy az a forgatás, vagy ugyanaz a jelenet van, akkor már lehet, hogy azt hiszi, hogy lehet valami, és én is így gondolom. Hát ez így van egyébként, de ebben benne van ez, és ez majd a következő bejátszás és az azután következő szöveghez kapcsolódik, ez a posztmodern gondolkodásmód, hogy mindenkinek megvan a maga egyéni véleménye. Ezek a celebek egyébként tényleg azért veszélyesebbek, egyébként mert nagyon-nagyon véleményvezérek, magyarul influencerek. Igen. Tehát, hogy ők formálják az embereket, és az a baj, hogy azok elsősorban fiatalok, akik itt lógnak ezeken a fórumokon, őket tekintik példaképének, és ott van például a TikTok nevezetű oldal, aminek most már nagyon a nyakába liheg a Facebooknak, meg 2 milliárd. Főleg a fiataloknál. 2 milliárd felhasználója van, és ott előfordulhat, hogy a zeneipar, ami kiad, nálunk azt hiszem, hogyha 500 CD vagy 1000 elmegy, akkor aranylemez kap valaki. Most már. Ott, igen. Régen nem így volt. Nem, volt ott még 100 000 is. Van. Most ott úgy néz ki, hogy van egy dél-koreai K-pop banda, hogy hívják őket, egy ilyen fiúzenekar, illetve nem tudom, hogy fiúk-e, de olyan bizonyos jegyekben ezeket mutatják. Így áll egy korszak. Igen, és ezek előadnak egy zeneszámot, és akkor ezt meghallgatják meg 500 millióan. Igen. 500 millió. De valós, amit mondasz, a zeneipar egyébként nem tud velük mit kezdeni, mert azt mondja, hogy mi ezeket a számokat semmilyen formában nem tudjuk, semmelyik szolgáltató, a YouTube Music, az Apple Music sem tud ilyeneket, és ezeket produkálják, és most 7 éve nem tudják, és most már mindenki meg akar ott jelenni. Igen. És itt olyanok voltak, szerintem lehet, egyik műsorban bemutattuk, hogy a svédek csináltak valamilyen műsort, hogy tiltakozunk a migránsok ellen, és itt ugrálnak ilyen nők, és no, ez volt a védekezés 15 másodpercben, mert ott 15 vagy 30 másodperc a maximum. Tehát ez életveszélyes, ennyire befolyásolják az embereket, és akkor ez itt rájön arra, hogy milyen hatás is van a sajtónak. Egyébként még egy jó duma volt. Hogy is fogalmazott? Várjál? Ez az elromlott évszázad javításra szorul. Akkor én is mondok egy mondatot, szintén idézetet. Ezt direkt kiírtam magamnak, azt mondja, hogy a siker, hát már most a mai napokról, a manapságról van szó a jelen időben, a siker attól függ, hogy kit ismersz, és nem attól, hogy mit ismersz. Itt tartunk. Na, de ez ennél zseniálisabb, nagyon jó, hogy erre ezt kiemelted. Ez tökéletes. Az, hogy kit ismersz, milyen kapcsolatod van, milyen én is ismerek ilyeneket, milyen kapcsolati hálón van. Nem az, hogy mit ismersz, milyen tudásod van, mert az másodrendű. Az a lényeg, hogy kit ismersz. Kinél lehet gazsulálni, kinek lehet a alsó testrészét értem. Nyelveddel illetni, hogy finoman fogalmaztam, tehát, hogy ezen múlik az egész, hogy ki milyen kapcsolatrendszert tud beépíteni, és nem foglalkozik senki azzal, hogy neked milyen tudásod halmozódott fel, hogy te mennyire bölcsen. És ezzel befolyásolod az embereket. Így van. Hajlak, ezt hallna. Jó, hát akkor megyünk tovább mindenféleképpen. Már itt szót ejtettél arról, hogy a megfizetett újságírók, stb. És akkor én bátorkodtam azt mondani, hogy vannak néhányan, 1, 2, 3, vagy egy kezemen meg tudom számolni. Már úgy érted, hogy minden egyes szerkesztőségben van 1, 2, 3. Na hát, jó. Na, nyugodtan.
nem tudom, hogy látták-e arckifejezésedet, de minden esetre de én szerintem, bocsánat, ezen én egyetértek. Minden nagyobb szerkesztőségben van, a New York Times-nál vannak 1300-an, ott van 1100 ilyen. Tehát. Igen, na szóval az, hogy tényleg, hogy akik megpróbálják azért elmondani, hogy nem biztos, hogy így van, vagy belátják. Ja, bocsánat, hogyha arra gondoltál, hogy olyan, aki el tudja mondani, és igen, aki elmondja, akkor abból nagyon kevés van. Bocsánat, elnézést, rosszul. Na hát szóval, hogy egyáltalán, hogyha nyilvánosságra hozzák, aztán majd meglátjuk, mi lesz velük. Hát akkor nézzük meg, és most majdnem azt mondtam, hogy tényfeltárás következik, de körülbelül azért úgy halványan ennek megfelel íme. Well, I've been a journalist for about 25 years, and I was educated to lie, to betray, and not to tell the truth to the public. But seeing right now, within the last months, how far how the German and American media tries to bring war to the people in Europe, to bring war to Russia. All journalists from really respected and recommended big German newspapers, magazines, radio stations, TV stations, they are all members or guests of those big transatlantic organizations. And there, in these transatlantic organizations, you are approached to be pro-American, and there is nobody coming to you and saying, well, we are the Central Intelligence Agency, would you like to work for us? No, this is not the case how it happens. What they do, these transatlantic organizations, is they invite you for seeing the United States. They pay for that, they pay all your expenses and everything. So you are bribed, you get more and more corrupt, because they make you good contacts. You won't know that those good contacts are, let's say, non-official covers, or officially people working for Central Intelligence Agency or other American agencies. So you make friends. You think they are friends, and you cooperate with them. They ask you, well, could you do me this favor? Could you do me that favor? And so your brain more and more is brainwashed through these guys. And your question was, is this only the case with German journalists? No, I think it is especially the case with British journalists, because they have a much closer relationship. It is especially the case with Israelis, of course, with French journalists for a part, not that big as with German or with British journalists. It is the case for Australian journalists, for journalists from New Zealand, from Taiwan, well, there is many countries in the Arab world, like Jordan, for example, like Oman, the Sultanate of Oman. There is many countries where this happens, where you find people to claim they are respected journalists, but if you look behind them, you'll find they are puppets on a string of the Central Intelligence Agency. Ez a bizonyos úr, akiről mindjárt ejtünk néhány szót. Itt a német példát emlegette, de utána hozzátette, hogy nem csak Németországban, hanem máshol a világban, és sok-sok más országban is hasonló a helyzet. De én a német példánál most arra gondoltam, hogy ha visszagondolunk most itt a saját napjainkra, vagy a néhány héttel ezelőtt, 2-3 héttel ezelőtt történtekre, hogy mennyire beavatkoznak, és mennyire lejáratják egy országot. Itt a Deutsche Welle botrány, ami ugye most már tényleg botrány, mert olyan dolgokat jelentettek meg Magyarországról, aminek nem hogy a fele, hanem egyáltalán hazugság özön. Szóval valami ilyesmi lehet itt is. Hát ez a szegény ember, bocsánat, azért mondom, hogy szegény ember, mert 57 éves korában 2017. január 14-én elhunyt. Ő egy megvásárolt újságírókkal, Udo Ulfkotte megvásárolt újságírók címmel írt egy könyvet, egy tényregény, amivel pontosan mindenkiről megírta, hogy fizették le, mit csinált, hogy csinált. Most de ez megjelent magyarul. Igen, az a baj, hogy ez egyébként valóban egyébként az egész világon így megy, de gondold végig, hogy a Deutsche Welle az egyszer ott megjelent. Azt már nem lehet semmisét tenni. Hát az ott van fönt, hogyha az ott van fönt az interneten bármikor megtalálod, és akkor valaki elolvassa
pár hét múlva, pár hónap múlva, pár év múlva, akkor az tényként fogja szerepelni, nem fogod szerepelni rajta, nem lesz átúzva pirosra, hogy ez ostobaságokat, hülyeségeket tartalmaz, és ebbe az a poén. Ha jön egy olyan elsősorban jobboldali valami, akkor az Facebook, YouTube és minden azonnal letiltja. Igen. Ha ilyen megjelenik, akkor nyugodtan mehet. És nem fogják letiltani, és nem fogják letörölni, és nem fogják megszüntetni onnan. Mindenki tanulmányozza. Csak nagyon gyorsan, az a legnagyobb probléma, és ez az útkat, amit elmondott, rávilágított, hogy az újságíróknak az lenne a feladata, hogy például kormánykritikusak legyenek. Ők egy ellensúlynak kéne lenni a társadalomban. Fékek és egyensúlyok. Vannak fékek, egyensúlyok, nagyon bonyolult és nagyon érzékeny rendszere. Na, ebben már évtizedek óta nem felelnek meg egyébként az újságírók. Nagyon-nagyon kevés ilyen van, aki, én nem is tudok, hogy más német újságíró, aki így előállt volna. Vannak olyanok, akik ennél humorosabb formában feldolgozzák őket, hogy melyik újság, melyik vezetőnének, melyik szervezetnek, nemzetközi szervezetnek a tagja. Udo Aufkot kimondta a legvégén, hogy hát gyakorlatilag senkiről nem tudott, hogy azokat CIA alkalmazottak, már pedig nagy számban fordulnak elő. És hogy a CIA rángatja őket, és ő határozza meg. Ja, és korrumpál. És korrumpálnak, és ezeknek az embereknek az utolsó szóig megmondják, kezébe adják, azt mondják neki, hogy Dombovári úr, ön most akar írni egy remek cikket, mi tudjuk, hogy akar írni. Igen. Szeretnénk ön meghívni előtte 2 hétre Dubajba, igen, 6 csillagos szállodába. Nem kell fáradni, hogy odaadnánk önnek, hogy ez lenne az a szöveg, legyen kedves ide a végén ide. Ennyi. Így van. Jó. És ez tényleg így néz ki, és bármilyen rölyesen hangzik, ebben semmi eltúzás nincs. És az a baj a mostani sajtóval, hogy az egész világon. Hogy most például a járvánnyal kapcsolatban ipari mennyiségű információt szállít, vagy valami, és senki nem tud rendet tenni közte. Tehát hiába van elképesztő mennyiségű információ, amit ráöntenek az emberekre, az emberek önmagukban nem tudják feldolgozni, és már millió kutatás volt, hogy az emberek nem tudnak eligazodni ebbe az információ rengetegben, és sajnos senki nem segíti, illetve nem lehet tudni, hogy az, aki mégis megpróbál rendet tenni, úgymond, és megpróbálja, hogy az most egy lefizetett újságíró, vagy egy nem, tehát hogy mennyire önálló, vagy valami. Tehát nem tudod, egy egyszerű embernek miért kéne eldönteni, hogy olvas egy azt mondják, hogy kérem szépen, ez most egy Nobel-díjas professzor, ez egy ilyen virológus, egy olyan valami elmondja, majd másnap megnézi ennek a gyökeresen ellentétét egy ugyanolyan híres, ugyanolyan megbízható. Vége a dalnak, mert hogy... Megint belém folytatom a szót. Mikor mondta el Udo Aufkot, te német újságíró, ez a mi kérdésünk, és akkor mindjárt mutatom a nyereményeket is, féléves előfizetést, és a külön számot. A lényeg az, hogy hihetetlen tv-kukac, hihetetlenmagazin.hu-ra kérjük szépen a megfejtéseket, és akkor már is mutatom. A balatoni NASZKA vonalak, ez már az áprilisi száma, hogy megmutattuk a múltkor, féléves előfizetés, és mind megsülünk, előző adásunk, és itt a külön szám is, és nagyon rendesek vagytok, mert vagy 2 hónappal ezelőtt megígértük, hogy mikor fog megjelenni, és meg is jelent. De hát a nyomda nagyon rendes volt, gondolom. Na és Arany László, Ázsia tiltott magyar régészete, fantasztikus könyv, amit a magyarok és az emberi történelemből kihagytak, az itt nagyjából benne van, és azt hiszem, hogy Arany Lászlót nem csak a neve miatt kell megdicsérni, hanem a könyv miatt is. Mondom a dátumokat, tessenek figyelni, azt mondja, hogy beküldési határidő április 20-a, ebből, hogyha hozzáadjuk, akkor kiderül, hogy április 23-án lesz legközelebb a sorsolás, és akkor, ami a következő hetet illeti, április 16-ai adásban jelentkezünk, és akkor az Ég és Föld között című... Nem, a 6. napon című ismétléssel jelentkezünk. Április 16-a az ismétlés. Igen, az lesz a 6. napon, köszönöm szépen, a keletkezés meg a teremtés alternatívája, és a másik, amit mondtam, hogy április 23-a, ott az Ég és Föld között műsorban megvizsgáljuk, ahogy ezt elmondtad, hogy milyen formában valósulhat meg a materialista reinkarnáció és halhatatlanság. Erről már korábban akartunk és beszéltünk is, de azt hiszem, hogy most ezt majd... Akkor
totálisan belén folytattad a szót, és nem tudtam így, nagyszerű gondolataimat elmondani. Ez így ebben a formában nem igaz, csak a néző kedvéért mondom, hogy neked még lett volna egy csomó mondani valód, de mondtad, hogy itt erre úgyis kevés az idő, hogy majd csinálunk erre külön, és íme itt van külön, és kifejtheted, senki nem folytotta belé. Szeretjük, hogy a nézők nem látják a műsor utáni jeleneteket. Na jó, szóval nem akarom elviccelni a dolgot, igen. Tényleg megköszönjük megtisztelő figyelmüket, és akkor pénteken este 9 és 10 között, azon kívül pedig azon a sok-sok felületen, platformon, ahol még megtalálhatók vagyunk, rögtön kiderül. Igen, ez 21 és 22 óra, csak hogy bosszantsam magam itt. Mondtam, hogy este 9. Igen, jó, rendben van. A következő... De bocsánat, azóta már az óra átállítás is megtörtént. Ja, tényleg, lehet, hogy már utoljára, de ezen még vitatkoznak. Bízunk benne. Tehát másnap, vagyis szombaton fölkerül a Hihetetlen magazin, illetve a Hihetetlen TV Facebook oldalra beágyazott Facebook, YouTube, Inda Video, Dailymotion, Mivi, illetve Bicsú videóként is, tehát 6 különböző platformon nézhetik meg mind a két oldalon. Természetesen fölkerül az egyre népesebb feliratkozva jelentkező YouTube csatornánkra is. A Hihetetlen magazin és a Hihetetlen TV Facebook oldalán mondhatják el a véleményüket a műsorral, illetve az ott megjelenő anyagokkal kapcsolatban. Igen, akkor megköszönjük még egyszer megtisztelő figyelmüket, a szokott időben akkor ismét találkozunk. Addig is nagyon vigyázzanak magukra, minden jót, a viszontlátásra, viszonthallásra. Viszontlátásra! A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Mind megsülünk. Klímaháború a józanész ellen. A globális világvége ipar szürke eminenciásai. Irányított katasztrófák a Katrina hurrikántól Fukushimáig. Földön kívüliek befolyásolják az időjárásunkat. Klímamérnökség, hamis riasztások, pusztító napvihar, copfos messiás, hazugságok hálójában. Demográfiai pokolgép, a Tunguszka rejtély. Hová tűntek az évszakok? Elsüllyedt világrészek, az első időjárás tervezők. Mi lesz velünk 100 év múlva? Mindenről olvashatnak a Hihetetlen magazin külön számában. Kapható az újságárusoknál.